van egy pár emelet, meg elég nyomorban élnek. Itt jön ki a szennyvíz. Meg itt pihenget szépen. Tényleg épp, hogy elfér valaki, és itt van a vezeték. Manőverezni kell. Itt a gyerekek játszanak, itt meg a szemétdomb. De itt is csak úgy okádja a füstöt. Hát nem lehet valami túl egészséges amúgy itt lakni. Jó! Úgy látszik, hogy szeretnek kamerán lenni. Hó! Hát itt a gyerekek nem a telefonon lógnak, hanem a porba, szutyokba játszanak, mint a régi szép időkben. Hello, sziasztok! Üdv mindenkinek Mumbai-ból. Dominik vagyok, a Nomád Kameleon. Az előző videóban bemutattam a város modern részét, és most viszont szeretném megmutatni nektek a szegény negyedet, és elviszlek benneteket Ázsia legnagyobb nyomornegyedébe, amit talán, hogyha láttátok a Gettó Milliómos filmet, egy része itt lett forgatva, és azóta amúgy elég népszerű hely lett. És most megmutatom nektek, hogy próbálnak a helyiek túlélni, milyen körülmények között élnek, és hogy eleve milyen itt. Na hát akkor vágjunk is bele, ő lesz a túravezető. What's your name? Shivam. Shivam. Úgyhogy ő fog körbevezetni minket ma a nyomornegyedbe. Úgyhogy menjünk is. Tehát elmondása szerint ő egy helyi lakos, ő is itt lakott valaha, de most már mint túravezető dolgozik, és egy kicsit fejlettebb részével lakik a városnak, úgyhogy nagyon jól ismeri a környéket, úgyhogy tökéletesen körbe tud minket most vezetni. Okay, so now we are inside. Akkor már bent is vagyunk, és ez a legrégebbi hindu templom itt a nyomornegyedben. Like we can go inside also. Okay, let's go. We have to remove the shoes. Remove the shoes. Kicsit benézünk ide. Le kell venni a cipőt ilyen helyen. Milyen nyugalom van itt. It's very peaceful. So. Like in Hindu religion, we have like millions of god. For everything, we have one specific god. Okay. For knowledge, we have a god. For money, we have a god. You are also god. Yeah. I am also god. Everyone is the god. Yeah. So that's a blessing. Offering, yeah. Okay. Like this. So that's a Ganesh, the elephant head. Yes, Ganesh. So he's the first version. So. Pontot kaptam. More. Még egyet. Szerintem valami pénzt kéne itt hagyni, egy ilyen adomány. És elmondása szerint ez egy relatív modern nyomornegyed, mivel amúgy a Gettó Milliómosból lett híres, és elkezdte az állam jobban támogatni, és azóta itt valójában ilyen ipar fejlődött ki, úgyhogy újra hasznosítanak ilyen hulladékot, meg ilyen kisebb gyárakat építettek. Itt lesz a műanyag újrahasznosító részleg. Be is nézünk. Cutting the plastic. For the car part. Autórészeket hasznosítják újra. Ott így bedarálják őket. Have a look, just be careful. Oké. Jó, akkor nézzünk be egy picit. Nagyban zajlik a munka, gyerekek. De keményen dolgoznak, nagyon keményen dolgoznak. Nézzünk tovább. These are the warehouse, storage room. For the plastic. Hát itt a raktára, műanyag tárolására. So now let me tell you the process, what they are doing over here. Okay. So you have seen all the plastic all over these places. Yes. So they collect all this plastic from all over Mumbai. Okay. All that car scraps are directly from the industries.
Yes. But we also get the plastic from the garbage street. Like you have seen the beggars collecting the street Yeah, I plastic see. on the I bag. see them. So when they collect the plastic, they sell the plastic to the waste collector. So they get around 20 rupees to 60 rupees for 1 kilogram. Oh, that's good. That's really good, actually. So that's also one type of a job. Like Yeah, work. it's a good way of keeping the Clean city also and cleaner. earning money also. Yeah. Amit itt láttok, itt műanyagot, azt mind úgy szedik össze Mumbaiból, meg a környékről, és valójában a koldusok is dolgoznak, mert ők is összegyűjtik, és kapnak ilyen 20 rúpiát kilónként, vagy valahogy így, és valójában ők is kicsit tisztánban tartják a várost, meg valójában megélhetés biztosít nekik, ami szerintem nagyon jó. És akkor ilyen pelleteket csinálnak belőle, különböző színű műanyagokból, és így hasznosítják őket újra, és akkor valamit mást csinálnak belőle. És ezekből csinálják például az ilyen kis kosarakat is. No, hát ezek itt dolgoznak, valójában az ő dolguk az, hogy külön válogassák a különböző színű műanyagokat. Ja. Sok számára megélhetést biztosít amúgy. Megyünk tovább, ez volt az első procedúra. Nézzük meg a többit. Mekkora kecske. It's a big goat, very big. Now it becomes a little bit more fat and then they will slaughter it for the Oh, yeah. Poor goat. Le fogják vágni. Ez meg a textilipar itt. Készítik a különböző ruhákat. And they it's from recycled material? No, the new material. Ah. They get a new fabric from the contractor. Okay. What they have to make, they also get required materials. Oké, tehát ezek amúgy új. And as per Új the ruhák. requirement, he put the brand name, any brand, Ah, and then okay. they will go to all over the market. Okay, so it's a neutral now, and then they will just add the brand. Can be Anyone can off the tell. camera, Zara, Gucci. Tehát így semleges ruhákat gyártanak, és később majd a márkát rárakják, úgyhogy valójában bármilyen márka lehet belőle. Meg a kaját csinálják mellette. Ez chapati? Chapati, right? Hát a chapati az ilyen lapos kenyér. All these workers, they are originally from the north side of India. They came here in search of job. Okay. They, like in Mumbai, food is not expensive, but to rent a house, it's very expensive. Yeah. So these people, they don't take a rent anywhere outside. They live in the factory only. So Ooh, after okay. doing the work, they clean that area and they sleep over there. Yeah. Tehát nagyon sok munkás amúgy itt lakik valójában a kis gyárba, vagy a kis üzemben, mert nagyon drága amúgy a lakhatóság itt. Itt is valamiket csinálnak. Namaste. Hűha, hát van bőven. White. Ja. Már külön van válogatva színekbe. That's a mixed color. Ja? Yeah, that now they will sort it one by one. Ja, azt még úgy fogják kiválogatni, és így látjátok, amúgy tele van zsákokkal, úgyhogy van mit csinálni nekik. Van bőven The műanyag. sorting part. They sort in one container and then put in the Namaste. Ja, itt válogatják. Meg ott bent is az asszonyok. Na, itt meg varnak. There's a roll of the fabric over there. They are cutting. Namaste. So they are cutting the fabric pieces Dog, wise, no. and this all man's over here, they are stitching it. Ah, So they are making the tops now, girls Yeah. top. női felsőket csinálnak. Nagyon-nagyon szorgosan. Nagyon kis helyen, nagyon sokan vannak. And they live here? Yeah, so you see the rooftop up top. Ooh, okay. So some people sleep at the top, some people sleep at the down. Tehát amúgy itt laknak, itt alszanak is, itt csinálják. And they work around 12 to 13 hours in a day. És ilyen 12-13 órát dolgoznak. Hát ez az ára az olcsó ruhának amúgy. Namaste. Tehát ez a Nyomor negyed, ipari negyede. Okay, look at the structure of the house over here. Yeah. 2-3 floors. Somewhere 3-4 szintes, meg ilyen rács van az ablakokon, a ablak helyett, vagy üveg helyett. इधर रहती हूँ and some of the houses are made with a coated sheet. Top one. És ilyen lemezekből épült kis kuckók vannak amúgy. This is also the garment, where the tailor-made pants.
Itt is a ruhákat csinálják. Namaste. That's a tailor-made pant. Namaste. Hát, And all these are working from like 12-13 years, so now they are very skilled. very skilled. As you can see, they're doing very Very fast. Nagyon gyorsan dolgoznak, úgyhogy van gyakorlatuk benne. Hát igazából így nem lazsálnak, meg amúgy meleg is van, én csak izzadok, így egy helyben vagyok. Képzeld el abba a kis lyukba. Hát nem irigylem őket. Namaste. Na. Van bőven műanyag mindenfelé amúgy. De nagyon tetszik az, hogy amúgy újrahasznosítják, tehát ez egy nagyon jó irány. Úgyhogy hosszú távon biztos, hogy sokat fog jelenteni. Namaste. Namaste. Na. Tehát itt ilyen táskákat csinálnak, ilyen koffereket. Is it from recycled material? That steel thing and these are things for recycle, but the fabric is the new. Oké. Tehát ez a kis foggantyúja, meg az a fém az újrahasznosított. Now he's putting the Táska itt wheel. nem. That's a complex engineering. Oké, ez a... Only the electrician can find the wire. Ja, tehát ez az elektromos áram itt megy át, és hát azt mondja, hogy csak a villanyszerelő tudja, hogy itt hogy működik, de hát minden elismerése ennek a villanyszerelőnek. Electricity is for 24 hours, they get electricity for whole day. Only they have to pay a monthly bill. But for drinking water, it's only for 2 hours. 2 hours. Because Mumbai is still an island. Nagyon érdekes azt mondja, hogy tehát villamos áram amúgy van 24 órában, viszont ivóvíz csak napi 2 órába kapnak. Úgyhogy akkor kell az összeset, az egész napra valót valójában eltárolni, félrerakni. This is the place where Slumdog Millionaire starting part, the boy running from the fire, the police. Yeah. Shot over here. És ez az a rész, ahol a gettómilliómos, valahogy mikor kezdődik a film, amikor így végig szaladnak. Gondolom nem sokat változott. Na, meg a libák. Na, itt mi van? Namaste. You seen the small pallets over there? Yeah. So that pallets they bring it here, and that's are the molding machines. Yeah, on there. Thank you. Be is jöhetünk. These are the pallets. Oké. Még meleg. Ezek az ilyen pelletek, műanyag pellet. These pallets they mold. Tehát a műanyagot itt adagolják, és ilyen különböző formákat csinálnak belőle. Do you know what is this? It's a slingshot. Right. Csúzli, paritja. Nice. These are from the recycle. Ilyeneket csinálnak. Újra hasznosítják és paritját készítenek belőle, de még meleg az egész zsák. Itt meg fém, úgy nézem, hogy réz. Copper. Na, úgy látom, még mindig a műanyagos részegnél vagyunk. Nagyba zajlik az üzem. Amit eddig láttunk, ez csak egy rész van. És how many compounds? 14. Na, tehát ez csak egy részeg volt, amit itt láttunk, és 14 részeg van, és elvileg ilyen 10 pár ezer kisebb üzem van az egész nyomornegyedben. This is the waste. Open sewage, where all the drainage. Itt jön ki a szennyvíz, csak így bele a folyóba. Mumbai beaches are not good for swimming. Na, tehát ez a víz, meg ez a folyó megy bele a tengerbe. És épp ezért a városban a tengerpart az nem fürdésre való. Hát amúgy szomorú, nagyon sajnálom. Hát már nagyon sokat változott ez a gettó, és az ilyen iparágak miatt már ilyen évi $1 milliárd termel. Úgyhogy ez valójában egy ilyen hasznos nyomornegyednek tartják számon. Épp mondta, hogy amúgy 3 szabály van itt Indiában ahhoz, hogy átkeljünk az úton. Azt mondja, első szabály, sose szaladjál. Második szabály, a Superman kéz, hogy megállítsd a kocsit. Harmadik pedig sok szerencsét. Hát kell egy kicsit
ide-oda imbolyogni, hogy itt a Superman kéz, hogy átmenjünk. Meg itt pihenget szépen. Na itt a villanyszerelő, próbálja megoldani a problémát. Hát sok szerencsét. És akkor most lépünk be az ilyen lakott területre, ahol az emberek laknak. It's a residential. Here also there are some few works, but the silent one, not much noises. Tehát itt is amúgy van ipar, meg dolgoznak, csak ilyen csendesebb ipar, tehát nem gépekkel, hanem így ilyen kézi munka hasonló. Ne zavarják a lakosságot. Na hát azt mondja, hogy itt majd vigyázni kell a különböző villanyvezetékekre, mert mindenfelé lógni fognak, meg egyre szűkülni fog itt az út. Meg a kenyeret sütik mellette. Hát látni amúgy, hogy ott úgy van egy pár emelet, meg elég nyomorban élnek, tehát azt mondja, hogy ilyen szobák, vagy az egységek ilyen 10 négyzetméter, amiben 4-5 ember lakik. És valójában mind, nem tudom én hány ilyen egységre van egy WC. Mi van itt? Itt festik a ruhákat, mert bekeverik a festéket, meg belefőzik, és akkor belemártogatják ezt a ruhát egy darabig, és akkor felveszi a színét. You have to repeat. Yeah, so they will do it for 1 hour, and if the color is same, they will remove it, leave it for dry. But Yeah. if it is not same, they will do the process one more time. Okay. 1 hour. Tehát 1 óráig hagyják állni, hogyha egységes a szín, akkor kiveszik, megszállítják, hogyha nem, akkor újra csinálják. Itt vannak a színek, meg show. Why they need salt? Salt to help the color to stick on the fabric. Okay. Hát azért kell a só, hogy ráragadjon a szín a textilre. Na, most átmegyünk ilyen szűk és sötét részen, és figyelmeztetett, hogy vigyázzak a fejemre, meg hogy hova lépek. Itt vannak, ilyen helyeken laknak amúgy. Aha, itt vigyázni kell. Yeah. Oké. Ez nem semmi. Itt tényleg épp, hogy elfér valaki, és itt van a vezeték. Hát, aha. Watch your head. Watching. Thank you. Hát, manőverezni kell. A helyiek már tudják, hogy mi hol van. Very steep. Ezeken mennek fel a szobájukba, valójában ez létre. Hát nem semmi. Kisgyerekek itt játszanak, szaladgálnak. Na, egy kis bolt is van itt. Lehet venni valami rákcsálni valót. Itt az otthonuk. Nem nagyon akarok tiszteletlenül bemenni kamerával, de itt vannak Tehát igazából a földön ülnek, és így egymás hegyén hátán vannak. Nem semmi. Fény! Hiszem, hogy meg valami edényeket árul itt mögöttem. Valamit kiabál. Namaste. Na. Okay, so well done, you have cleared the maze. Yeah? Okay, cool. Is this a toilet? This is for the boys, that side is for the girls. Okay. Ez az itteni WC. Nem épp tiszta. Itt kint vannak a kacsák, tyúkok, kutya. Atyaisten, milyen nagy kecske van itt. Nem tudom, hogy hízlalják meg ilyen nagyra. It's huge! Never seen such a huge goat. Milyen nagy lógó füle van. Basszus, nagyobb, mint én. Wow. Na, most itt valami kis udvarra érkeztünk. This is like a yard. So it's like an open space, playground for the Like kids. playground, park. For the adult to come and get the open air over here. Okay. Tehát ez az ilyen játszótér.
játszótér, meg ilyen park, ahol kijönnek. Hát látszik, hogy ott amúgy tele van szeméttel. Kecske itt teszi a szemetet. Na, nagyon érdekességet mondott, hogy valójában itt látszik a kontraszt. Tehát valójában van egy ilyen egyesség, hogy ilyen privát építkezők, hogy építhetnek a környéken egy ilyen emeletes házat, amit kiadhatnak profitért, de cserébe kell nekik egy ilyet is építeni, amiben a helyiek beköltözhetnek ingyen valójában, mint támogatás. Így próbálja az állam támogatni, hogy valójában cserébe, hogy ő profitál abból, építsen egy ilyet is. Nagyon jó ötlet amúgy. Itt a gyerekek játszanak, itt meg a szemétdomb. Hát ezeket a bőröket itt mossák ebben a nagy, can I see? Ebben a nagy gépbe. Ez úgy néz ki, it's from wood. Wood, yes. Ez ilyen, Put all the levels. ez ilyen fahordó, és ebbe mossák ki őket, nem semmi. And do they use hand power or is it a machine? Okay, van motor hozzá. And after that they leave it for dry. Then upstairs they give the color and then the texture and the polish. Hát utána itt megszárítják őket. Na hát elvileg azt mondja, hogy láttuk az érdekes részt, és most az unalmasabb részre megyünk, ahol itt valójában az emberek kicsit jobban élnek. Már így láthatni amúgy, hogy ilyen rendesebb, relatív rendesebb házak vannak, tehát nem ilyen összetákolt lemezekből. Na, hát nézzünk körül itt is. Na, valami építkezés zajlik, vagy renoválás. This is where people throw all the garbage in one place. Every day in the morning and the evening time, this garbage are collected and they dump into the dumping ground. Oké. Hát itt a helyi szeméttelep. Valójában csak ide dobálják a szemetet. Látni, hogy macska már benne van. Kincset orrászik. De elvileg ez el lesz takarítva minden nap, vagy valahogy. Because on this side, if you look, they have a good street, good houses. Yeah. Hát itt This már is the posh area. ez a posh area. Tehát ez így a gazdagabb része. Tehát látszik, hogy amúgy sokkal rendezettebbek a házak. Már ilyen betonból, ilyen rendesebb anyagokból vannak építve. Látszik, már amúgy komolyabb motor is parkol itt. És vicces, hogy itt még egy konditerem is van. Egész jó konditerem amúgy. Ja? Nézzünk be. Basszus, hát ez egy nagyon jó konditerem. Ez tényleg a gazdagabb negyed. Na, hát akkor kiérkeztünk egy ilyen helyi piacra. Itt valójában Nyomor negyednek a piaca. És elmondása szerint itt valójában nem termelnek semmit a városba, vagy itt a környéken, hanem mind így a vidékről hozzák be őket. Namaste! Itt már azért van nyüzsgés, dudálás, stb. Zajlik az élet. Gránátalma. Túravezető állítása szerint itt két hivatalos nyelv van. Egyik a Maharati, a helyi nyelv, másik viszont a dudálás. És hát igen, hát dudálás nélkül valahogy itt nem működnek a dolgok. És igazából itt ezen a vásáron, amit itt lehet találni, különböző termékeket, például azokat a papucsokat is, meg különböző ruhákat, ezt az ilyen újrahasznosított anyagokból, amit ott csinálnak, abból csinálják és itt árulják. Tehát itt dolgozzák fel a csirkéket, ott vannak a ketrecbe, és akkor itt frissen vágják, feldolgozzák, itt lehet venni. Hello! Yeah, I'm just checking. Interesting. They are the chickens. It's very fresh. Chicken monk. Nem tudom, mit mond. Okay, let's go. Kalua. Oh, nice to meet you guys. Nice to meet you.
So here, Kint van az utcán. Hi. Hi! Ez meg az állami iskola, meg itt van a játszótér gyerekeknek, vagy az iskola udvar. yo, Hey. yo, naputudi. Hello guys! Úgy látszik, hogy szeretnek kamerán lenni. Is it okay to walk here? Yeah, okay. Ah, okay. Nem tudom, hogy most szünet lehet, de rengeteg gyerek van. És itt nagyon szeretnek amúgy krikettet játszani valójában, ilyen nemzeti sport. Hó! Hát itt a gyerekek nem a telefonon lógnak, hanem a porba, szutyokba játszanak, mint a régi szép időkben. Tehát elvileg ez a rész, ez a dél-indiaiaknak a negyede. Tehát itt együtt laknak, akik ide költöztek Dél-Indiából. There are many coconuts over there. Coconuts, yeah. South India, they love coconuts. They love coconuts, yeah. In They have a every lot. meal, they have one dish of coconut. Yeah. Imádják a dél-indiak a kókuszt. Tényleg minden kajájukban az van. És elérkeztünk egy olyan részhez, ahol valójában ilyen kézműves, ilyen agyag edényeket csinálnak, és ez mind ilyen helyi vallásos fesztiválra készítik. Ezek ilyen olajlámpáknak. És megnézzük, hogy valójában hogyan is készülnek ezek. Like mud from the neighboring place. Oké. They, with the help of electric wheel, they make the pots. Okay, any ceramic pots, oil lamps, anything, and Yeah. after that, leave around the surrounding to dry the pots. Oké. And after drying, they use that kiln oven to bake the pots. Yeah. It's a family business, so the women also support. They give the color, design, and then they sell on the main street. Nice. Itt vannak az agyagedények is valójában, ezeket, ez ilyen családi biznisz. És valójában itt a nők festik, meg stb. Tehát, hogy mindenki bele van avatva. Aztán meg kint itt a vásárban meg eladják. Szeméttel, meg ilyen visszamaradott anyagokból fűtik, meg égetik az edényeket. Nem irigylem azt, aki itt lakik, nyitva van az ablak, csak a füst megy be. Tiszta füst az egész fal. Azt mondja, hogy itt nem is szokták festeni a falat, mert fölösleges, mert úgyis füstös lesz. De füstbe van az egész. All the houses are black. Yeah. Must be difficult to get used to it, no? Hát nem lehet valami túl egészséges amúgy itt lakni. In the morning, Ja, making party. tehát reggel csinálják a sütést, hogy reggel sütik ki, amikor a gyerekek nagy része ugye iskolában van, hogy ne szívják be. De itt is csak úgy okádja a füstöt. Ó, itt festik. Így. Sorry. Így égetik, dobálják be a léceket. Na hát akkor én azt hiszem, hogy én itt el is búcsúznék. Igazából szívszorító látvány, ami ott bent van, de amúgy biztató is, mert tényleg látszik, hogy amúgy igyekeznek, meg próbálnak változtatni, és szerintem jó irányba halad. Húha, na ez se EU-s előírásoknak megfelelően van, de amúgy így bárki simán így beleeshet, főleg este. Úgyhogy ja, hát köszi, hogy végignéztétek a videót, és talán látjuk egymást a következőben. Sziasztok!